Sziasztok, srácok! Egy nagyon mély dologra érkeztünk ezen a csatornán, és nagyon hálás vagyok nektek. Köszönöm szépen, hogy meglett a 30 feliratkozó, oh my goodness, MS fasmusnyesna. Na, köszönöm szépen, hogy meglett a 30 feliratkozó, nagyon hálás vagyok. Szóval most azt fogom mondani, hogy mivel meglett a 30 feliratkozó, ki fogom sorsolni a garamát, hogy megígértem, mert be is tartom, és nem fogom átverni a nézőimet. Szóval csak annyit kell tegyél, hogy leírod a nevedet kommentben, és így random emberek közül így kiválasztom, hogy ki legyen, és annak ugye befriendelem. Ja, és még ugye a Discord nevedet is mondd el, befriendellek, és akkor beraklak a privátomra, felőlem jöhetsz üres bésszel is, nekem mindegy, nem vagyok scammer. Bejelöllek, leírod a nevet kommentben, nyomsz egy lájkot, egy feliratkozást, és leírod a kommentben a nevedet, hogy mi a neved, mármint hogy a kukacos nevedet, nem a rendes nevedet, ami nekem itt van, hanem ami kukacsal kezdődik, leírod, meg a Discordodat is leírod, és befriendellek, és akkor odaadom a garamát. Szóval nagyon köszönöm szépen, hogy srácok, meg lett a 30 feliratkozó. Nagyon hálás vagyok nektek, és tényleg én nagyon boldog vagyok, hogy ezen a csatornán már elértük a 30 feliratkozót. Nem is tudom, mit mondjak. Nem az, hogy nem tudom, mit mondjak. Mert srácok, egyszerűen én nagyon hálás vagyok nektek, hogy meglett a 30 feliratkozó, és köszönöm szépen, srácok, hogy meglett. És ugye leírjátok, és odaadom a garamát. És a kövi sorsolás 40 feliratkozónál lesz, és ha elérte, ha ugye meglett a 40 feliratkozó, akkor ez mi? Ja, admin panelet, mert azért írja ki nekem ezt a join admin panel meg ilyesmit, mert ugye én megvettem egyszer az admin panel, csak valamilyen scriptes csávó itt nekem ellopta az admin panelemet, és ugye folyamatosan kiírja már, hogy vedd meg újra, meg ilyesmi. Na szóval. 40 feliratkozónál kisorsolom ezt a... Tudjátok mit? Mivel nagyon jó nézőim vagytok, kisorsolom ezt a Skibidi toiletet, de csak 40 feliratkozónál, szóval ha tetszik a videó, lájkolj és iratkozz fel, küld el haverjaitoknak, és küld el haverjaitoknak, és ők is lájkoljanak és iratkozzanak fel, és 40 feliratkozónál kisorsolom ezt a Skibidi toiletet. Én ma annyira nem játszok a Still the Brawrot, nem tudom miért Still the Brawrot, mert Still the Brawrot, szóval igen, Still the Brawrottal, és Still a Brawrottal annyira nem játszok, szóval igen. És gyors, jó, eladom ezt a Candice Extintral elérót, és veszek egy Secret Lucky blokkot. Várjatok csak egy perc. Itt vagyok, skacok, sorry, hogyha lát a videó, csak az a helyzet, hogy rossz a OBS-em, a videófelvevőm, ugye, amivel veszem a videót, és sokszor leszokott állni, mert vagy betelik a tárhely, vagy nem tudom, na mindegy. Kezdjük a videót, vagyis hát videót már alapból elkezdtük, Gábor, te nagyon hülye vagy, ha mindegy. Nyissuk ki a Secret Lucky blokkot. Csak létszi valami jó, létszi valami. Ezt is kisorsolom majd, hogyha meg lesz 40 felirat. Jó, ezt inkább nem meresz tortugíni. Rosszat nem adok nektek. Szóval, ahogy hallottátok, 40 feliratkozónál kisorsolom ezt a... nem nagyon szeretném, mert ez volt a legnehezebb, amit eddig megszereztem, de mert nézőim vagytok, és így odaadom nektek, mármint hogy kis orsolom,
mert nagyon kedvesek vagytok, hogy ma 30-an itt vagyunk a csatornán, 30 ember, gyerekek. Elérjük az 50 feliratkozónál, 50 feliratkozót, olyan live-ot nyomok itten nektek. Still the Brain Rootról, hogy megáll mindenetek, megáll a levegőbe, és így kifogy a lélekszuflátok, vagy mi az. Na szóval igen, srácok. 40 feliratkozónál kisorsolom ezt a skibidit. Nagyon szép idő. Na szóval. És ugye, amit mondtam, hogy ezt a garamát, írd le kommentbe, hogy mi a Roblox neved, és írd le ugye a Discord nevedet is, befriendellek, és odaadom, és felőlem nyugodtan feljegysz üres bézzel. És igen. Felőlem feljegysz üres bézzel is, engem nem zavar. És talán még, hogyha kedves leszel, akkor talán odaadom neked még ezt a Galaxy Skibidit. Skibidit? Hülye vagyok. Galaxy 6. Szóval igen. Ennyi a teendőd. És lesz egy free garamád. Chávez mámesz, lesz egy free garamád. Mert a alma csapat nagyon nagyot arat. Az almák nagyot aratnak. Így lesznek többen a csapatba. Nagyon sokan leszünk, ez a lényeg. A csapat összetart, mert az a lényeg. Tüttürű. Almák a legfrissebbek. Tüttürű. Jó, hagyjuk ez már nekem. Úgy tudjátok most mit iszok? Apple Late. Happy Day, 100% Apple Day, 100% Apple, bár a testvéreimet megiszom az almákat. Az almákat megittam. Nyumi. Na szóval, térjünk vissza a videóhoz. Csináljátok YouTube shortsot ebből a énekből, hogy almák a király... Jó. Szóval, ja. Amúgy lehet, hogy a kövi videómban azt fogom csinálni, hogy 10 per mennyizni fogom ugye a bázisaimat, bár minden bázisom megvan. Szóval, igen. Bloodrodos az milyen bázis? Ez nagyon rossz. Esküszöm, a Bloodrodos bázis. Ez nagyon rossz. Attaco? Amúgy bro, Attaco nekem még sose volt beállít. De várjál. Valamelyik videóban be volt állítva. Hogyha már skibidi meg minden, akkor skibidi dob, yes, skibidi dib, skibidi double, yes. Na, szóval ez a videó teendői, hogy megkapd ugye a brérotokat, és légy, csinálj YouTube shortsot a izéből. Ebből énekből plösö. És ha tetszett a videó, lájkoljatok és iratkozzatok föl, küldjetek el a haverjaitoknak, és ők is iratkozzanak föl, meg lájkoljanak, és ez a videó ennyi lett volna. Csinálj a Léci Alma zenéből egy YouTube shortsot, ha csinálsz a almás shortsot, akkor odaadom neked ezt a lávás Arcadopuszt, 30 milliós, és ugye nyilván írd le a YouTube csatornád nevét is, és akkor feliratkozok rád, és megjelöllek 30 videómba, hogy te csináltál róla egy YouTube shortsot, és a alma csapat legyen veled, srácok. Az alma csapat ereje. Na, sziasztok!